Csak mindenki alszik. Van egy saját szobám. Sőt, egy saját fürdőm is. Most kipakolok. Jó, tudván, hogy most van 6:30 reggel, ezért nem most fogok lezúgyozni, hanem amikor felkeltem. Ami remélem, hogy nem 1,5 óra múlva lesz, de hát amúgy most jól vagyok még. Ebből kíváncsi vagyok, hogy mennyi hallatszódik, amiket most mondok. De lehet, hogy először megnézem, hogy van-e valahol egy wifi kód. Jó, sikerült csatlakozni a wifi-hez. Majd ígérem, hogy nem ilyen végigsuttog, nem ígérek semmit. Király. Jó. Smink. Jó. WC papírral töröltem le. Na most fogmosás. Fogmosás. Lámpa. Nagyon jó, hogy külön szobám van. Mert mindig attól félek, hogy mi lesz, hogyha horkolni fogok, és így megassanak, amit akarok. Illetve úgy hallottam, hogy csak 2 WC lesz, de kiderült, hogy ez a másik ház. És itt van külön saját WC, meg zuhanyzó, meg ilyenek. Ami cool, mert ja igen, mert még attól szoktam félni, hogy fogok kakilni. De itt ez is úgy tűnik, hogy működőképes lehet. Jó hét! No, most már nem alszom vissza. Sokkal sötétebb van, mint amikor lefeküdtem aludni. Az a nagy kérdés, hogy hajat kéne mosnom. Illetve tegnap nem zuhanyoztam. Jaj, bocsánat. De nincs hajszárítónk. És kocsim sincs. Most éppen, úgyhogy át kell gyalogolnom a másik helyre, és nem tudom, mennyire van hideg kint ahhoz, hogy ne teljesen száradjon meg a hajam. Mondjuk sapkám van. Kimegyek megnézni, milyen az idő.
Nagyon hideg van kint, úgyhogy nem mostam hajat. Csak lezuhanyoztam. De nem baj. Viszont felvettem 2 zoknit, 2 pólót és 2 nadrágot. És megint melegítőm vagyok, mert ez tűnt okos ötletnek. Azért a biztonság kedvéért most elrakom a telefontöltőm, hát ha megint nem fogok tudni visszajönni, bár elvileg ma csak egy fél nap van, ami gondolom azt jelenti, hogy 6 órát forgatunk, nem tudom. Pulcsi 1. Második pulcsi. Sál. Sapka. A fejhallgató. Kabát. Kesztyű a zsebemben. Kulcs. Ja. Jó, viszont mivel nem bakancsra fogok menni, ezért lehet, hogy szét fog fagyni a lábam, ezért még felveszek egy ilyen lábmelegítő szart, amit amúgy rá kell rakni a radiátorra, de elvileg a testről is felfűti. Úgy. Megyek. Most van 7:45. 10-kor kell kelnem. És még nem értem le a mai napot a gyártás vezetőnek. Jaj, már nem tudok beszélni. Viszont nagyon belejöttem a vezetésbe. Na, full lazán megy. Felkelek, összepakolom a cuccaim, vagy hát felkelt az Evelyn, mert egy ébresztőre én nem fogok felkelni valószínűleg. És utána nagyon-nagyon-nagyon gyorsan kell pakolnunk. És utána Budapest, ahol 6-tól van egy megbeszélésem, úgyhogy 2,5 órára van innen a hely, vagy Budapest. És nagyon jó lenne értelmesen beszélni, és nagyon jó lenne a bőröndömet hazavinni. Végül is egész jól teljesítettem. Jó. Átváltozom. Még van 2 órám aludni. Több, mint 2 órám aludni. Nem mostam le ezt a sminket a fejemről, de nagyjából ledörzsöltem, plusz erre most nincs energia. Ez elég feleslegesen furcsa volt, nem? Na mindegy. Senkit ne verjen át ez a sötét. Csak nagyon behúztam a függönyöket. De kurva világos van kint. Jó ét! Bizonytalanodtam, hogy lekapcsoltam a kocsi lámpáit. Istenem! Le volt kapcsolva.
Dél van. Annyira kedves, hogy nem kellett felkelni 10-kor. Kettőkor el kell indulnunk.